Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, jövök a hét maradék holdálásaival. Most ugye nem lesz sok, mert hogy kicsit előre dolgoztunk, és október 2-ával kezdünk. Október 2-án 0 óra 19 perckor fog a mérleg jegyébe lépni a hold. Ugye a mérleg az egyensúlyról szól, a harmóniáról, de azért ide tartozó analógia, megfelelési vágy, a mások elvárásai szerinti döntések, cselekedetek meghozatala, és 20 óra 49 perckor már is lesz egy nagyon érdekes új hold, mégpedig egy napfogyatkozással kísért újhold a mérleg jegyében. Az érdekessége az lesz, hogy a naphold együttállásához kapcsolódik a Merkur, és kapcsolódik a leszálló holdcsomópont is, ami a múltba viszel minket. Tehát, hogy az a feladatunk ezzel a teremtői időszak elkezdésével, hogy visszatekintsünk egy kicsit a múltbeli eseményekre, átértékeljük, lezárjuk, ami szükséges, rendezzük úgymond a függőben levő dolgainkat, mert abban tudunk haladni, az fogja a teremtésünket elősegíteni, mondhatni, a lezárások nyitják meg az új kapukat, az új lehetőségeket előttünk. Harmadikán 5 és 9 óra között két nem túl kellemes hatás lesz, a Szaturnusszal egy tanító fényszögbe kerül a hold, a Marssal pedig egy feszült kvadrátba. Ugye itt azt kell majd átgondolnunk, hogyha korlátozó helyzetekben érezzük magunkat, vagy egyáltalán nem érezzük jól magunkat, nem találjuk az egyensúlyunkat, a harmóniánkat, akkor azt kell átgondolni, hogy hol dolgozik bennünk túlzottan a megfelelési vágy, hogy nem tudunk nemet mondani, nem tudunk határokat felállítani, és minden cselekedetünk a másik emberért történik, tehát mindig más fontos, és nem mi saját magunk számára, és itt kell egy kicsit több energiát fektetni abba, hogy önmagunkra figyeljünk, hogy a saját jó érzéseinket keressük. Aztán 19 óra után már a Jupiter segítő fényszöge fog a holdhoz kapcsolódni. Érdemes a napot azzal zárni, hogy átgondoljuk a napnak az eseményeit, hogy milyen tapasztalatokat tudunk a történésekből levonni, hogy mit kéne másként tennünk, mi az, amit úgymond a teremtői időszakban meg tudunk változtatni, valami új dolgot tudunk elindítani. Aztán 4-én, 9 óra után a Hold és a Neptunusznak lesz egy tanító fényszöge, ami miatt úgy érezhetjük, hogy csalódottá válhatunk. Ez a fényszög kapcsolódás többféle ok miatt is megjelenhet bennünk, például az, hogy a vágyainkra gondolunk, és úgy érezzük, hogy nem tudjuk elérni. Egyfajta hiányérzetet keltünk magunkban ezáltal, hogy mindig azt mondjuk, hogy majd, ha ezt elérjük, vagy majd, ha azt elérjük, és akkor ez a vágy, ez egy állandó, ugye most a Skorpió Vénusz van, ami eleve belekapaszkodik az ilyen hiányérzetekbe, és ez felerősíti ez az egész, és ezért érezzük magunkat csalódottnak, úgyhogy figyeljünk az ilyen helyzetekben, ahol csalódás ér minket, hogy nem illúziót kergetünk, hogy ez lehet kapcsolati ügy, lehet saját magunk önértékelésével kapcsolatos is, vagy anyagi ügyek is lehetnek, hogy mi az, amit benéztünk, úgymond, vagy nem úgy van, ahogy mi azt elképzeltük, és próbáljuk kiúzanítani magunkat ebben az időszakban. 12 óra után aztán egy még kellemetlenebb hatás jön, mert a Hold és a Plutó egy kedvezőtlen fényszögben fog kapcsolódni egymással. Elég nyomasztó hatás, főleg, hogyha úgy érezzük, hogy másoktól függ a jó érzésünk, vagy az alakult ki, hogy mindig a másiktól érezzük jól magunkat, akkor bizony ez egy elég nyomasztó hatás lesz, hogy rámutasson pontosan ezekre a függőségekre. Tehát vizsgáljuk felül, hogy tudjuk-e önmagunkban is jól érezni saját magunkat, vagy mindig kell ahhoz valaki, hogy élvezzük úgymond az életünket. Azért is fontos ez, mert ugye megjön a kis mumusunk, a Skorpió holdunk, mégpedig 4-én 13 óra 22 perckor fog a Skorpió jegyébe lépni a hold. Ugye ez önmagában is szokott lehangoló lenni. Ugye a Vénusz is a Skorpióban van, most már a Hold is a Skorpióban van, mind a kettő szeretettel kapcsolatos bolygó, planéta. A Skorpió jegyében áll, ami erősen megnövelheti a hiányérzetünket, a negativitásunkat, tehát hogy nehezebb úgymond pozitívnak maradnunk, vagy egyensúlyban lennünk. És 5-én szombaton 17 óra környékén lesz a Holdnak és a Szaturnusznak egy kedvező fényszög kapcsolata, ami azonban nem biztos, hogy túl vidám helyzeteket okozhat a számunkra, mert hogy mind a kettő vizes jegyben áll, tehát az érzelmek túlcsordulnak úgymond bennünk, és nehezebben, tehát hogy
rosszabbul érezhetjük magunkat, ugye a Skorpió hold miatt, ebbe a Szaturnusz belekapcsolódhat, tehát hogy ott valahol azt kell megtalálnunk, hogy a saját felelősségünk mi az életünkben, hogyan tudjuk magunknak megadni úgymond a boldogságot, az örömöt, mert hogy 20 óra után már a hold és a Vénusz kapcsolódik egy együttállásba egymáshoz, és még inkább felerősítheti a szeretetlenség érzését, hogyha ennek energiát adtunk. Tehát, hogy vállaljuk a felelősséget azért, hogy a jó érzéseinket mi tudjuk megteremteni saját magunknak, az semmitől nem függ, sem helyzettől, sem embertől, bármilyen helyzetben tudunk örömforrásokat találni magunk számára. Tehát az esti időszakban, hogyha mégiscsak ez a fajta pessimizmus urá lesz rajtunk, hogy a hiányérzet nagyon felerősödik, akkor próbáljuk meg a dolgok mögé nézni, hogy mi dolgozik bennünk, mi okozza ezt a fajta mélypontot, úgymond. 6-án vasárnap 19 óra felé lesz az első holdhatás, mégpedig az egy hold és egy Uránusz szembenállása. Ugye a hold ragaszkodna a skorpiós energiák miatt, az Uránusz pedig borítana mindent. Ez egy elég nagy feszültséget gerjesztő helyzet, ezt úgy tudjuk megelőzni, hogyha úgymond egy szabad vasárnapot csinálunk magunknak, azzal foglalkozunk, ami jól esik, nincs kötelező feladat, semmit nem szabad magunkra erőltetni, hanem ténylegesen, ha pihenni szeretnénk, pihenjünk, ha kirándulni szeretnénk, kiránduljunk, bármit tehetünk, ami jó érzéseket növel. Higgyétek el, érdemes, mert ez az esti hatás olyan feszültséget gerjeszthet, hogy sokkal rosszabb, mint hogyha megadjuk magunknak ezt a szabad időszakot. És 21 óra után lesz még egy holdhatás, mégpedig a hold és a Neptunusznak egy kedvező kapcsolódása. Ugye, hogyha a hold-Uránusz rosszul sült el, úgymond, az előtte levő időszakban, akkor itt azért eléggé lehangoltá válhatunk. Viszont, hogyha ügyesen megoldottuk a nap energiáit, akkor a holdat és a Neptunusznak a kapcsolódását, amikor is nagyon erősen dolgoznak a spirituális energiák, használhatjuk arra, hogy például vizualizáljunk. Tehát ezt a szenvedélyes hajtóerőt adjuk meg a vágyaink, a céljaink elérése érdekében, és akkor egy igen pozitív módon használtuk ki, úgymond az energiát. Aztán 7-én, hétfőn 1 óra 34 perckor fog a Nyilas jegyébe lépni a hold, de ez már egy következő videóban mesélek, tehát erről már egy következő videóban mesélek. Az októberi hatásoknak egy része már fent van a weboldalon, nézzétek a napi bontást, érdemes, mert nagyon izgalmas és intenzív hónapunk lesz, amikor is szükség lesz megint a tudatosságra arra, hogy figyeljünk önmagunkra, a saját fizikai és a lelki jólétünkre. Mindenkinek csodás napokat kívánok!